Megtaláltam a hivatásomat. Tök nagyon random ötlet volt, és teli találat. Ha így be tudom vonzani, és így átragasztom rá a lelkesedést, akkor szerintem, és ez a személyes példamutatás, ez egy ilyen veszőparipám a gyerekek felé is. Amikor oda megyek 20 gyerekhez, és így elkezdenek kérdezgetni mindenhonnan, és én meg ott állok így, nem tudom, 22 éves fejjel, hogy 17 évesek előtt, akkor azért így gondolkozom, hogy úristen, hát mindjárt elhányom magam. A gyerekeknek meg szerintem nagyon fontos az, hogy azt érezzék, hogy őtőlük is tanulunk. Az, hogy minden diák más, és mindenkinek máshogy kell elmondani, ez tök nagy kihívás szerintem. Szerintem a tanárságnak ez a lényege. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez a Váltószögek, a Bolyai János Matematikai Társulat podcastjának első adása. A podcast célja, hogy matematikatanárokkal és nem matematikatanárokkal beszélgessünk arról, hogy mi az a matek tanítás, miért jól matematikát tanítani, mi az izgalom ebbe, mi a nehézség benne. Beszélgető társam, illetve kérdező társam, Elek Ányos, régi jó barátom, akivel közösen fogjuk kérdezni majd a tanárokat. Szervusz, Ányos! Hello, Gábor! Mai beszélgetőtársaink Pataki Henriett, az ELTE Radnóti Miklós Gyakorló Gimnázium vezetőtanára, és Fila Ágnes, a Budapest 8. kerületi Vörösmarty Mihály Gimnázium tanára. Henny, neked mikor dőlt el, hogy ez az irány? Hát amikor felső tagozatos koromban kiderült már, hogy elég ügyes vagyok matekból, és hogy az örömet okozza, meg tudok csinálni valami feladatot, és viszont nem tudok aludni, ha nem, az mondjuk már jelezte azt, hogy ez az irány, de az, hogy tanár is leszek, azt szerintem inkább a gimiben jött össze, amikor egy csomószor én segítettem az osztálytársaimnak, és azt értették, ahogy én mondtam nekik. A gimis matek tanáromnál nem mindenki értette, hogy ő magyarázott. Neked volt ilyen? Nekem a szüleim mind a ketten tanárok, sőt az apai nagyszüleim is tanárok voltak, úgyhogy ez alapvetően meghatározta, bár nem annyira örültek, amikor 12. osztályban úgy döntöttem, hogy csak tanári szakokra adom be a jelentkezésemet, azt kell, hogy mondjam, nem teljesen támogattak, de hogy ők voltak alapvetően a minták, erre jöttek rá amúgy fantasztikus tanárok a középiskolában, a magyar tanárom, az olasz tanárom, a matek tanárom is amúgy nagyon-nagyon jó volt, és szerintem emiatt, meg amiatt, hogy én is sokat segítettem az osztálytársaimnak, úgyhogy ezek voltak azok, amik meghatároztak engem szerintem főleg. Hogy úgy éreztem, hogy a matekot nagyon szeretem, a fizikát is szeretem, nem tudtam, hogy mit kezdjek, és úgy döntöttem, hogy kipróbálom a tanárszakot, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. És mi lett? Megtaláltam a hivatásomat. Tökéletes. Akkor Teljesen teli tökéletes. találat? Igen. Nagyon random ötlet volt, és teli találat. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy így lett. Nem tudnád elképzelni azt, hogy most más legyen? Dehogy nem tudom elképzelni, nem. Tehát az, hogy bemehetek, hogy ott nyüzsgő gyerekek körülvesznek, hogy velük foglalkozhatok, hogy közöttük lehetek, nem tudom elképzelni, hogy én egy irodában üljek, mondjuk. Itt van körünkben ez a két fantasztikus nő, hogy csillogó szemmel ők is azt mesélik, hogy milyen csodálatos tanárnak lenni. Miért őket hívtad meg az első adásunkba? Praktikus okai voltak. A praktikus oka az volt, hogy mind a kettejük a Vörösmarty Mihály Gimnáziumban a kollégám volt. Ugye én Budapesten tanítottam bő egy éve még a Vörösmarty Mihály Gimnáziumban, aztán váltottam, most Vácon tanítok, és egyikőjük Pataki Henriett pontos nevén, ő a főnöknőm volt, és nagyon sokáig a munkaközösségvezetőm, rengeteget tanultam tőle, nagyon sokat kaptam tőle, nagyon sok mindent ellestem tőle, pattársam volt egyébként a tanáriban. Aztán a Henny váltott, átment a Radnótiba, és rá 1 vagy 2 évre, már nem emlékszem pontosan, érkezett Ági, a maga fiatalos lendületességével, vidámságával, mosolyával, az egész lényével, és ő ugyanoda került, ahol a Henny ültető lett aztán az új pattársam, ő azóta is ott tanít, és hát mindkettőkről tudom, hogy szívvel, lélekkel csinálják ezt, imádják a munkájukat, imádják őket a diákok, nagyon felkészültek, nagyon ügyesek, nagyon jók. Ha egy dolgot kiemelni, mi az, ami miatt nagyon szereted ezt a munkát? Vagy 2 is ki lehetna, kicsit segíteni. Húha, de Jézusom, nem tudom, talán
változatosság. Tehát, hogy igaz, hogy ugyanazt az anyagot tanítom évről évre nyilván, már mint hogy megvan minden évben, hogy mit kell ugye számon kérni a diákoktól, hogy mettől meddig kell eljutni, de az, hogy minden diák más, és mindenkinek máshogy kell elmondani, ez tök nagy kihívás szerintem. Úgyhogy ez ilyen izgalmat okoz, hogy hogyan tudom jól elmagyarázni, hogy ők is megértsék, hogy haladjunk is, hogy ne maradjunk le, ugye? Ez is egy szempont, és szerintem ez az, ami engem a legjobban motivál, hogy a gyerekeknek megfelelően tudjam előadni. Nekem az nagyon izgalmas volt, hogy te dolgozol fiatal hallgatókkal. Igen, borzasztóan érdekel az a része, hogy mondtad, hogy ugyanazt az anyagot kell adni, hogy nektek vagy neked mi a kihívás abban a helyzetben, hogy gyerekekkel is, és egy olyan iskolában dolgozol, ahol jönnek hozzád egyetemi hallgatók is, hogy ott mi a kihívás tanárként, vagy matek tanárként, vagy mi az, amit szeretsz ebben? Hát ugye az egyik az, hogy miért kerültem át a Radnótiba, az többek között az, hogy az ember, amikor 23 évig dolgozik egy helyen, akkor, és bármennyire imádja is azt a közeget, azért valljuk be őszintén, hogy a kiégés az mindenkit veszélyeztet. Tehát, hogy kellett új kihívást találni, és az, hogy azt a sok tapasztalatot azt át tudjam adni, vagy megpróbáljam legalább, ez volt mögötte, hogy végül igen, mondtam, és átmentem. És ennek megfelelő elánnal vetettem ebben magamat bele. Szóval, hogy az nagyon más azt tanítani, hogy hogyan tanítsál, vagy legalábbis megpróbálni, mert amúgy nem tudok kibújni a bőrömből, szóval, hogy a hallgatónál is, én mindig azt szoktam nekik mondani, hogy kb. Az az elvem, mint a saját gyerekeim nevelésében volt, amikor kicsik voltak, hogy így azért engedem őket néha megbotlani, néha hibázni, akkor hát nyilván nem, amiből maradandó károsodás származhat, akár neki, akár a diákoknak mondjuk, de hogy azért ez a húzd meg, erezd meg, egy kicsit hagyjad őt is, és próbálom őket úgy terelgetni, hogy közben minél több minden legyen az ő munkájuk, és az, tehát hogy ez egy kicsit más szemszög, szerintem mást kell csinálni, máshogy kell csinálni, mint amit eddig megszoktunk. És ez jó, és nyilván azért, ahogy telnek az évek, egyrészt ebbe is jobb, rutinosabb lesz az ember, másrészt meg ugyanaz van, amit az Ági mondott, hogy nem csak a gyerekek mindig mások, és hiába tanítom 1 millió módjára ugyanazt, mégse ugyanúgy csinálom, így előveszem az anyagaimat, és aztán rájövök, hogy nem tudok ugyanazt az órát, nem tudod megtartani, szóval minden órára ugyanúgy készülsz. Hiszen te is változol. Igen, és hogy ugyanez van a hallgatóknál, tehát mindig teljesen más a kulcs, bármelyik hallgatót nézed. Van, akinél ez jobban jön be, van, akinél több támogatás kell, van, akinek az a jó, hogyha több szabadságot kap, de utána mindig reflektálunk, és akkor utána tovább. És hogyha így be tudom vonzani, és így átragasztom rá a lelkesedést, akkor szerintem, és ez a személyes példamutatás, ez egy ilyen veszőparipám a gyerekek felé is, és a hallgatók felé is. De hogy az nagyon érdekel, hogy bemegy egy fiatal ember, aki azt mondja, hogy szeretnék matek tanár lenni. Hogy például te dumálsz a gyerekekkel, hogy na, ő milyen volt? Ő most tartott nektek egy órát, vagy csak te, mint Jedi lovag beszélsz a padavanoddal? A gyerekekkel utólag szoktunk, vagyis én mindig azt szoktam javasolni a hallgatóknak, hogy kérjenek visszajelzést. Szerintem ez tök fontos, majdnem mindig meg is teszik. És a gyerekek azért őszinték, de a gyerekekkel azért tehát, hogy egy gyakorló iskolában gyakorolni, szerintem az tök más, mert azok a gyerekek erre rá vannak szocializálva, és nagyon türelmesek is. Szuper. Egyébként. Tehát, hogy így azért ez nem teljesen szimulálja azt, amikor mondjuk a hosszú gyakorlatra kimegy egy átlag iskolába a hallgató, és az utána az egy másik közeg. Ezt az Ági biztoség jobban emlékszik erre a helyzetre. Igen, No, ezt teljesen. fejtsd ki, ez érdekel. Hát emlékszem, a matematika rövid gyakorlatomat én egy 11. osztályban csináltam, akik bár nem voltak emeltesek matekból, de emelt szinten tanítottam a matekot, és én oda mentem, én nagy mellénye, tök jó vagyok matekból. Életem szerintem legszörnyűbb 2 hete volt, vagy 3 hete, amit ott töltöttem. Tehát, hogy azok a gyerekek megérezték, hogy egy icipicit azért nyilván önbizalomhiányos voltam, mert először láttam gyerekeket, először tanítottam nekik, úgyhogy 5 évig itt benne ültem az egyetemen, vagy hát 4 évig.
Hát szétszettek, darabokra cincáltak. Tehát, hogy ott én eldöntöttem, hogy jó, megcsinálom még ezt a fizika rövid gyakot, megcsinálom a hosszú gyakot, és nem leszek tanár. Tehát, hogy ilyen szar vagyok, hát ez hihetetlen. Mivel szedtek szét? Milyen értelemben? Nem vettek komolyan engem, tehát nem kezeltek tanárként például, hanem csak mint egy ilyen kis tanár oda bement, látták, hogy az elején egy picit így megingok, és onnantól kezdve mindenbe is belekötöttek, és persze könnyű volt elbizonytalanítani, mert bár nagyon sokat készültem azokra az órákra, tehát hogy én előre megterveztem mind a 15 órát, átbeszéltem a tanárommal, feladatokat csináltam, tehát mindent előkészítettem, hát azért, amikor oda megyek 20 gyerekhez, és így elkezdenek kérdezgetni mindenhonnan, és én meg ott állok így, nem tudom, 22 éves fejjel, hogy 17 évesek előtt, akkor azért így gondolkozom, hogy úristen, hát mindjárt elhányom magam. Úgyhogy a személyembe is azért belekötöttek, mert hogy nem úgy, hogy nem tudom, így beszólogattak, csak úgy kóstolgattak, meg hát azért volt úgy, hogy mondjuk annyira zavarban voltam, hogy nem tudom, nem sikerült megoldanom elsőre egy egyenletet. Szóval nekem olyan borzasztó élmények voltak, hogy én eldöntöttem. Ha ez megnyugtat, én 20 év után is képes vagyok erre, tehát nem Az kell nekem agatni. is, de azért az más most már, amikor elrontok egy egyenletet, és azt mondhatom a gyerekeknek, bocs, gyerekek, nem aludtam eleget, mindjárt előről kezdjük, nyugi, nincsen semmi gond, mint amikor ott életemben először. Ugye. És mi az, ami segített, vagy ki segített abban, hogy azt mondod, hogy megtaláltad a hivatást, hogy szerencsére maradsz? A Treffordba mentem fizikából, és ott hát én nem tudom, tehát hogy én nem tudom, aranyba önteném a nevét, és szobrot emelnék annak a vezető tanárnak, akit ott fizikából kaptam. Ő sokkal jobban szabad kezet adott nekem, de segített is között. Tehát, hogy nem tudom elmondani, hogy hogyan, valahogy megtaláltuk egymás között az összhangot, és bár a fizikától jobban féltem, mégis annyira, nem tudom, lelkesítő volt, és olyan szuper, úgy éreztem, hogy szuper órákat tartok, hogy utána már sokkal nagyobb magabiztossággal, majd jött a VMG, ahova beléptem, és az összes diák, még amikor hospitáltam is, tanárként kezelt. Az oké, hogy tegeztek, mert 23 éves voltam, 24, tehát hogy így ez teljesen oké volt. Még most is van néha, hogy letegeznek véletlenül a folyóson, tehát hogy én ezzel nem foglalkozom, de nem éreztem azt, hogy kételkednének a tudásomban, hogy bármilyen probléma lenne azzal, hogy fiatal vagyok, és hogy én tanítok. És hát a kollégák is olyan, nem tudom, milyen támogatóak voltak, tehát hogy ők is egyből egyenrangú partnerként kezeltek engem, tehát hogy ez, amit ott kaptam, meg a fizikás rövid gyakorlatomon, ezek voltak azok. Plusz azért volt itt az egyetemen is, az eltén 2-3 olyan oktatóm, akik nagyon meghatározóak voltak. Emlékszem, hogy milyen durva volt, tehát azért a Trefford diák közege azért teljesen más, mint a VMG, és nem feltétlenül arra gondolok, hogy tudásban, nyilván ott is van különbség, hanem így hozzáállásban is, meg nem tudom, a Treffordban csendben üldögéltek az órámon, néha így kérdezgetni, jó, nem néha kérdeztek, de hogy egymással nem nagyon beszélgetnek. VMG-be bementem, és akkor az volt a furcsa, hogy nem vették észre, hogy bemegyek, mert még mindig beszélnek, és akkor állok, és akkor így elkiáltom magam, mert azért elég hangosan tudok beszélni, és a 3 teremmel arrébb is hallják, hogy én éppen megkezdem az órámat, de a diákok azok még mindig nem veszik észre. Úgyhogy, de ez engem mondjuk nem zavar speciálni. Szeretem. Számít a gyerekanyag? Hogy tehát könnyebb egyik gyerekkel Treffordban, vagy iskola nélkül, vagy ahol ti dolgoztatok, vagy már gyerekkorotokban, vagy tehát, hogy könnyebb, nehezebb egy bizonyos más gyerekek járnak másik iskolákban? Szerintem nem könnyebb más. Szerintem én is ezt mondanám, igen. És hogy tudjátok, hogy miben más? Vagy hogy ez mérhető, mondjuk, hogy miben más az egyik, vagy miben más? Vagy kell neked tanárként másképp hozzáállni valami dologhoz? Szerintem kell. Tehát nekem nagyon nagy volt a váltás a VMG és a a Radnóti között, mert tehát, hogy a Vörösmartyban a matek az viszonylag kevés gyereknek volt a szívecsücske, hogy így mondjam. Ezzel szemben azt azért én nagyon sokszor visszakaptam, ami szerintem nagyon sok tanár tart a pályán, amikor a gyerek azt mondja, hogy köszönjük tanárnő, hogy megszerettette velünk a matekot, vagy hogy a matek órákat szeretjük, hogy nem, a matek az szörnyű, de a matek óra. Szóval, hogy
és ezeket így még néha a sajtóból is hallom vissza, ugye a Vörösmartyba sok híres ember járt, és hogy ez tök jó érzés, és amúgy tényleg ez van, hogy tehát ott más nyelven kell beszélni, máshogy kell, máshova rakod a fókuszt, máshogy reagálsz le dolgokat. A Radnótiban meg ott van a nagyon-nagyon-nagyon, tényleg sok okos gyerek van, olyan értelemben okos, hogy matekul okos. Tehát a Vörösmartyban is okos gyerekek járnak, csak ők matekból, az nekik nem olyan fontos. Uh-huh. És a Radnótiban meg ott meg abba kell nagyon résen lenni, és ez szerintem azért a gyakorlóiskolákban mindegyikben valószínűleg így van, hogy ott aztán tényleg nagyon kell, hogy vágjon az eszed, mert tudnak olyan meglepőeket is kérdezni, és ott nincs mese, szóval, hogy ott ha zavarba jössz, lehet azt is csinálni, és van olyan, amikor azt mondjuk, hogy figyelj, ezt most így nem tudom, kapásból utána nézek, és ott is van olyan, hogy eltéveszed, és akkor a gyerek szól, hogy tanárnő, az ott nem jó. Köszönöm, hogy kijavítottál, és akkor látja, hogy a tanár is ember, de hogy tényleg máshogy vannak, és hát más közegből is jönnek. Szerintem nagyon sokat számít, hogy honnan jönnek. Én sokszor eljátszom azzal a gondolattal, hogyha a Kosztra Gábor tanította volna a középiskolai Kosztra Gábort, akkor a középiskolai Kosztra Gábor mit gondolt volna a mostani Kosztra Gábor matematika tanárról? Ez szerintem egy nagyon érdekes játék, és én most erre a játékra hívlak kicsit titeket, hogy tudtok erről valamit mondani? Hát nekem arra volt szükségem középiskolában, tudom, hogy egy erős kezű ember vezessen. Tehát, hogy én csak akkor tanultam, hogyha rá voltam kényszerítve erre. Úgyhogy ilyen szempontból szerintem nem jöttem volna ki magammal. Mert én azt vallom, hogy nem nekem tanulnak a gyerekek, hanem maguknak, és hogy nyilván megmondom, hogy milyen keretek között, meg van házi feladat, igen, de hogy én nem adok azért egyest, ha nem írnak házit. Tehát, hogy én ezt nem fogom csinálni, mert szerintem ez az ő érdekük, hogy csinálják meg. Na, én például ezt nagyon utáltam volna magamba szerintem. Nekem kellett az, hogy a tanárom az egy határozott ember legyen, aki tényleg számon kéri azt, amit kell, és akkor, amikor kell. De alapvetően szerintem tök jó kijöttem volna magammal. Én akkor is jó fej voltam, meg most is az vagyok. És te érzékeled a diákok igényeit? Tudsz másképp tanítani másfajta diákokat? Én igazából még csak a Vörösmartyban tanítottam, hogy ott az egyes osztályok között amúgy mekkora különbségek vannak, ugye van dráma, meg média, meg természettudományos, meg sportosztály, hogy őket mennyivel másképpen kell tanítani, az izgalmas szerintem. Uh-huh. Tehát, hogy teljesen más habitust képviselek egy sportosztályban, mint mondjuk egy drámás osztályban. Tehát, Mit? hogy hát a drámásoknál sokkal, nem is tudom, empatikusabbnak, sokkal több energiát igényel az, hogy én ott tanítsak, hogy mindenkinek reagáljak arra, amit mondanak, ők ugye egyszerre reagálnak, és ha valamit nem értenek, akkor nagyon-nagyon nem értik, és összedől a világ, és ezt kell kezelnem. Hát a sportosaim, akiket most tanítok, őnek nem dől össze a világ, hogyha nem értenek valamit éppen. Úgyhogy ott meg ezt kell kezelnem, hogy egy kicsit azért mégiscsak figyeljünk már oda jobban, és akarjuk mi ezt érteni. Tehát, hogy ez amúgy nekem nagyon izgalmas, hogy ezt a kettőt hogyan váltogatok, és pont ma volt úgy, hogy sportosztálytól mentem drámára, és ez a hatalmas váltás mindig meglep a két csoportom között. Elképzelt hallgatóink között van olyan, aki matek tanár, vagy matek tanár lesz. És olyan szenvedéllyel beszéltek mind a hárman a matekról, hogy engem az izgat, hogy lehet, hogy tudtok-e most olyan kulcsot mondani nekem, vagy nekünk, akik leendő matek tanárok, hogy mi a titok ahhoz, hogy olyan órát tarts a gyereknek, ami után azt mondja, hogy ez egy jó óra volt. Nekem az nagyon fontos, hogy rajtam látszódjon az, hogy én ezt szívesen tanítom például. A másik az, hogy én minden esetben a diákjaimat, ahogy Gábornál is elhangzott, ha jól emlékszem, hogy partnerként kezelem. Tehát, hogy én soha nem néztem úgy diákomra szerintem, hogy ő egy ilyen kis ott ülő kis, nem tudom, gépezet, akinek le kell adnom valamit, és aztán ő jegyzetel közben, és én kimegyek, és ennyi, hanem hogy én a szabályaimat is a diákjaimmal együtt hozom.
vannak, amikhez ragaszkodom, tehát például dolgozatot azt írni kell. Milyen jó lenne, pedig szerintem sok diákod nagyon szeretne. Igen, imádnák, hogyha nem kellene, meg hogy azért, hogy nem tudom, hogy az óráimon ne legyen olyan nagyon nagy hangzavar, de egy kis nyüzi az belefér, de hogy alapvetően szerintem ez az, amitől a diákoktól azt hallom, hogy megszerették a matek órákat általános iskolához képest mondjuk, vagy az eddigi tapasztalataikhoz képest, és hogy szívesen jönnek be az órámra. A másik az, hogy én tényleg nagyon szeretek diákokkal lenni, és szerintem ezt is érzik. Úgyhogy ez szerintem mondjuk belőlem fakad, úgyhogy ez lehet, hogy nem olyan jó tanács, de biztos meg lehet szeretni a diákokkal együtt lenni, hogyha valaki... Hát, vagy hogy használd jól a személyiségedet. Így van, pontosan, szerintem mindenkinek van a személyiségében olyan, amivel meg tudja ragadni a diákokat, és ezt használja ki. Találja meg, mire oda jut szerintem. Szép volt. Jó, köszönöm. Nem, amúgy Ugye? mindennel egyet tudok érteni, szóval hogy ez tökre, én ami benne még mindig volt, hogy legyen valami kis csavar az órádba, tehát hogy legyen valami változatosság, játék. És ugye egyre jobban, tehát hogy ebben a felgyorsuló világban a gyerekek ahhoz vannak szokva, hogy így hirtelen 100 felé figyelnek, és nagyon sok impulzus, és akkor van olyan, amikor azt mondom, hogy hát azt ne várjátok tőlem, hogy nem tudom, én cigánykerekezzek, és közben pedig 3 teniszlabdát dobáljak, és mondjam a nem tudom milyen tananyagot, mert hogy ez nem, de hogy hogy közben legyen olyan, amikor, és amúgy ez korosztálytól is függ, mert teljesen más a 12-es faktosokkal, ott már tök más a fókusz, mint mit tudom én, nekem a mai napom az így nézett ki, hogy a 12-es faktos integrálásból mentem az 5-es, na hát akkor szorozzunk egész számot természetes számmal című fejezetbe, ami nagyon nehéz amúgy, és akkor közben lekötni azt a gyereket, aki amúgy egy másodpercig nem tud a fenekén ülni, és közben ott a másik, aki meg esetleg mindjárt elalszik, szóval, hogy nagyon-nagyon-nagyon változatos, és hát nagy kihívás, de hogy tudod azt, hogy akkor legyen egy kis, amivel motiválod meg, amivel megtöröd a monotóniát. Szóval én általában beszoktam építeni, ezt szoktam mondani a hallgatóknak, hogy ne az legyen, hogy akkor most lenyom egy frontál órát 45 percet, hanem legyen közte valami játék. A játékról nekem az osztályfőnökség jutott eszembe. Mind a ketten osztályfőnökök vagytok, és kicsit kérdezném, hogy szeretitek, nem szeretitek, mit szerettek benne? Mi nektek az osztályfőnökség? Mit jelent számotokra ez a feladat? Ami egy misztikus dolog, ugye ez nagyon izgalmas, hogy van történelemszakos tanár, meg matek szakos tanár, tanítanak nekünk, osztályfőnökséget nem tanítanak sehol a magyar oktatási rendszerben, miközben szerintem egy kulcsszereplője a magyar oktatási rendszernek. Egy olyan ember, aki, ha jól végzi a dolgát, az egy életre szóló plusz tud adni a diáknak. Ha nem végzi jól a dolgát annyira, akkor meg nem mindig olyan jó, és hogy vagytok ti ebbe a szerepbe? Meg miből építkeztetek, amikor belekerültetek? Miből táplálkoztatok, hogy a legjobb tudásatok szerint csináljátok? Szerintem a tanárságnak ez a lényege. A matek tanárság az egy ilyen szükséges valami, hogy legyen egy szakod, amihez jobban értesz, és hogy nyilván matekból könnyű, azt mondom, érettségizni kell, nincs mese. De hogy, és ilyen szempontból nem minden tanár van könnyű helyzetben, mondjuk második idegen nyelvet tanítani, ha nem tudod azzal motiválni a gyereket, hogy de hát az érettségire, tehát ez az utolsó, amit elő tudsz húzni. De ez mind-mind ilyen felejthető dolog, még akkor is, ha tudsz praktikus dolgokat tanítani közben az osztályfőnökséghez képest, mert szerintem az, hogy ha egy osztállyal végig mész, nem tudom, 4, 6, 7 vagy 8 évet, attól függ, hogy milyen intézményben tanítasz, ott a szemed előtt nőnek fel, és hogy tehát, hogy a saját személyiségedből, meg a te, nem tudom, gyerekkori emlékeidből, meg amiket a kollégáktól ellesel. Szóval, hogy abból felépíteni azt, hogy egy gyerekből egy felelős felnőtt legyen, aki egy közösségnek a tagja, tehát szerintem az valami fantasztikus, és ugyanakkor nagyon nehéz. És szerintem
Tehát, hogy nagyon-nagyon sok munka, nagyon nincsen megbecsülve, még annyira sem, mint átlagban szaktanárnak lenni, de hogy ez az egésznek a lényege. Én így állok ehhez. Vagy ülök. Jól ülsz hozzá. Hát én nem igazán akartam osztályfőnök lenni, az az igazság, csak hát ugye az akkori igazgatónak, Beck Zsunak nemet mondani nem igazán lehetett, tehát hogy Nehéz ő volt. annyira Nehéz lehengerlően volt. tudta mondani, és olyan annyira meggyőző volt, hogy végül elfogadtam ugye az osztályfőnökséget. Hát azóta nem tudnám elképzelni az életemet a gyerekeim nélkül. És így is hívom őket, hogy a gyerekeim, mert folyamatosan ott vannak, és sok külön programot csinálunk, és ők az elsők, tehát nincsen összehasonlítási alapom, hogy milyen lehet. Még csak 2,5 éve vagyunk együtt, de már most látom azt, hogy milyen furcsa az, hogy 9. óta, amikor bejöttek, mennyit fejlődtek itt a suliban, hogy mennyire máshogy állnak hozzá dolgokhoz, és nem tudom, egy ilyen nem is biztonságérzetet ad talán az iskolában, hanem nem tudom, ilyen furcsa érzést ad, hogy tökre szeretek ott lenni, és érzem, hogy tartozok a tantestülethez, de van még egy közeg, akihez tartozom, akikért felelek, és ez amúgy izgalmas. Néha fárasztó, rettenetesen fárasztó tud lenni néha, de úgy alapvetően nem az a fárasztóság, hogy ki akarom őket zárni, hanem ez az ilyen jóleső fárasztóság, vagy nem tudom. Volt olyan osztály, vagy volt olyan diák, akivel volt valami olyan esemény, olyan interakció, olyan eseménysor, ami sok mindent, vagy gyökeresen változtatott benned valamit. Empátiát tanultam tőlük, olyan helyzetekkel kerültem szembe, amit úgy a saját kis gyerekkoromban abszolút nem tapasztaltam, meg én egy biztonságos közegből jövök, és akkor itt azért tényleg, tehát hogy nem mindenkinek minden fenékig tejfel, és hogy próbálsz segíteni. Szóval én is azt hiszem, hogy az odafigyelést, a rugalmasságot, az, hogy a világ felé nyitottak legyünk, és hogy merjünk újat tanulni, meg újat csinálni, ez biztos, hogy így a gyerekektől, és a gyerekeknek meg szerintem nagyon fontos az, hogy azt érezzék, hogy őtőlük is tanulunk, és fordítva. Most nagyon sokat beszéltünk arról, hogy miért jó ez a dolog, meg miért jó tanítani. Van olyan dolog, amit nem szerettek a munkátokban? Inkább küzdelmek vannak, Küzdelmek, meg aha. voltak, szóval, hogy, és tehát, hogy ugyanúgy a gyerekekkel is, amikor van mindenkor más, tehát, hogy amikor így kamaszodnak, és akkor nem ugyanazt a nyelvet beszéljük, és akkor időnként, ez egy tök fontos szerintem, hogy valakivel meg tud beszélni a dolgaidat, hogy mi történik akár az osztályban, vagy az órán is, és akkor nekem például nagyon sokat segítettek a saját gyerekeim, az nagyon jó volt, hogy a kisebbik gyermekem nagyjából ugyanaz a korosztály volt, mint a most előtte érettségizett osztályom, és hogy tök sok mindent, hogyha így beszélgettünk, akkor így mondta, hogy de hát anya. És akkor ugye ő látja a másik oldalt, és az segített. És tehát és amúgy még a szülőkkel való kommunikáció, meg tehát, hogy a szülő az nem mindig érzed azt, hogy támogat, mint osztályfőnök. És nekem volt mondjuk olyan esetem, amikor így meg kellett vívnom a magam kis harcát a szülőkkel, és utána viszont teljes melbedobással mögöttem maradtak. De hogy voltak ilyen nehéz időszakok, amikor hát persze, mert a te tökéletes gyereked, és akkor kiderül, hogy nem tökéletes, mert máshogy viselkedik az iskolába, és akkor, hogyha ezzel szembesíted a szülőt, akkor az nem olyan könnyű. Szóval, hogy én inkább ilyen kis harcokat mondanék, de az, hogy így úgy kudarc, hogy De szerintem ez valószínűleg izgalmas. elmenekültem volna akkor, vagy nem tudom. És siker? Hogy valami olyan siker, ami nem tudom, mert a siker sokféleképpen lett, de hogy mi az, ami azt mondod, hogy ezért lettem tanár, vagy ezért vagyok tanár, azért a pillanatért. Hogy van ilyen nektek, hogy a pillanat? Szerintem sok van. Nekem a legutolsó ilyen nagyon pillanat az, amikor a nemrég érettségizett osztályom, ami egyébként 24 fiút és 12 lányt képzelj el,
nagyon okosak, de nagyon-nagyon nehéz volt velük, érzelmi intelligenciát tekintve. Nekem ez például nagyon nehéz volt a Radnótiba, a Vörösmartyhoz képest, hogy az nagyon más volt ebben az osztályban mondjuk, és amikor 11-es karácsonykor, mikor már megvolt a ajándékozás, meg minden, és akkor oda sorakoznak a legrosszcsontabb fiúk, akik már akkor 18 évesek amúgy, és akkor így dugdosnak valamit, és akkor így előbányásszák, és kapsz egy befőttes üveget, amiben cetlik vannak, amiben írnak neked mondatokat. Szóval, hogy az, hogy ezzel az osztállyal eljutottam idáig, ez egy fantasztikus érzés volt. Szuper, ilyeneket tehát keresünk. például ez Aha, ilyen. De jó. Ez megható, ez egyenesen Igen. megható. Hát nekem is több van, de szerintem most a legutolsó olyan élményem, ami tényleg nem tudom, boldogsággal töltött el, hogy a tavalyi év folyamán az osztályom egyik hallgatója nagyon sokat betegeskedett, kórházban volt nagyon sokat, és hát nem tudott bejárni a suliba, a magántanuló is lett, vagy nem is magántanulónak hívják, egyéni tanrendes lett, tehát hogy ennyire nem tudott bejárni, szerintem egész évben talán, nem tudom, 1,5 hónapot töltött bent, és hogy én ezt, ahogy nyomon követtem, hogy tartottam az édesanyjával a kapcsolatot, hogy a többieknek kommunikáltam, ahogy lehetővé tettem a végén, hogy vizsgázzon, aztán nem tudott eljönni, aztán még egyszer megszerveztük, aztán arra se tudott eljönni, és hogy a harmadiknál meg tudtuk csinálni azt, hogy minden tárgyat teljesíteni tudjon, és hogy most idén már velünk tudta folytatni ezt, és hogy ott van velünk ugyanúgy. A tavalyi éve az ugye borzasztó lehetett, meg tudom is, hogy az volt, de hogy meg tudtuk azt oldani együtt, hogy itt maradhasson velünk. Nekem ez egy célom volt, és megmondtam az édesanyjának, hogy én mindent meg fogok tenni, és hogy meg tudta ezt csinálni ez a kislány, és hogy én ebbe tudtam segíteni. Nekem ez tök szuper érzés volt, amikor most évelején ott volt a teremben bent, amikor az első osztályfőnökit tartottam. Úgyhogy én ennek nagyon örültem. Ha most egy ilyen össze kéne foglalni egy hűtőmágnesre, hogy mit vinnénk haza ebből a beszélgetésből, mi az, amit tetszett, mi az, ami örömet okozott, mi az, amit tanultál most a másikba, vagy mondaná egy mondatot elképzelt hallgatóknak, aki azt mondja, hogy én is matekul fogok tanítani gyerekeket, hogy a matek tanár az egy jó lét, akkor mit vinnél haza? Mit tennél ki erre a hűtőmágnesre? Mit A mai hiszel? beszélgetésből. Tehát képzeljük el azt, hogy van egy hűtőmágnesünk, van egy cetlink, rá tudunk írni valamit ebből az adásból, bárki mondhatta, akár te is, fölírod rá és kirakod a hűtőmágnesről a hűtőre. Mi kerülne erre a cetlire? Ebből a beszélgetésből nektek. Nekem egy smiley szerintem. Egy smiley? Igen. Király. Nagyon jó érzés volt az, hogy beszélhettünk erről, már mint hogy konkrétan erről beszélgetünk, mert azért néha úgy érzem, hogy a barátaimat már fárasztom ezzel a témával, és hogy ez nekem nagyon tetszik, hogy nem tudom, megfogalmazhatjuk azt, ami bennünk van. Neked még ám? Nekem nagyon egyértelmű, én azt hiszem valami olyasmit írnék, hogy jó matek tanárokkal beszélgetni, úgyhogy szóba se kerül a matematika. Mert igazából semmit nem beszéltünk a matematikáról. Pedig beszélgettünk előtte róla, meg terveztük, vannak olyan kérdéseink, amik arra vonatkozott, és rájöttem, hogy nincs itt a helye. Mert ez nem erről szól. És azt hiszem a podcast célja is, hogy ez nem erről szól, hogy a matematika tanár is ember. Nekem az volt szembetűnő, hogy mennyire öröm azt hallgatni, hogy szeretitek a munkátokat, és ez annyira feltöltő volt, pedig napi szinten gyerekekkel foglalkozom, hogy csillogó szemmel arról beszéltek, hogy ez jó kaland, amibe így belevágni, hogy én ezt biztos, hogy kiemelném, hogy ez hogy ha szereted, amit csinálsz, akkor nagyjából mindegy, hogy matek tanár vagy pék, vagy űrhajóvezető, hogy ez milyen jó, mennyire átüt az, hogy mi a mondani való, az, ami hogy ez egy eszköz, hogy csak matek, vagy nem csak, de hogy a matek tudásom vezetett oda, hogy beszélgethetek veletek, gyerekek, és az nekem az is nagyon izgalmas volt, hogy
egy csavar, hogy tudom azt a dolgot úgy másképp belerakni egy órába, amit rutinból is le tudnék, hogy valami kis játék, valami kis flick, valami kis dolog, az nekem is jól esett hallani, hogy ezek a matek tanárok tényleg jó fejek. Úgyhogy nagyon hálásak vagyunk, és nagyon köszönjük, hogy velünk kalandoztatok, és ez nagyon inspiráló volt. Köszönjük szépen. Én is nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velünk, és nagyon szépen köszönöm a nézőknek is. Ez volt a Váltószögek első adása. Örülünk, hogy megnéztetek minket, reméljük, hogy tetszett, amit láttatok. A Bolyai János Matematikai Társulat ezen kívül nagyon-nagyon sok mindent csinál még. Ez most egy új projektje, reméljük, hogy sikeres projektje lesz. Aki kíváncsi a társulat tevékenységére, annak ajánljuk nyugodt szívvel, hogy nézze meg a társulat honlapját, nézze meg rendezvényeinket, különösen ajánljuk a kollégáknak például a Rász László Vándorgyűlést. Várunk benneteket, szervusztok, viszontlátásra! Te mit írnál a hűtőmágnesedre? Kommentbe írd meg nekünk. Ha többet akarsz tudni a vendégekről és a műsorvezetőkről, maradj még velünk. Így betekintést nyerhetsz kicsit a kulisszák mögé is. Ha tetszett, amit láttál és hallottál, iratkozz fel a Bolyai Társulat YouTube csatornájára, vagy kövesd Facebook oldalunkat. A Váltószögek podcast második adását a matematika érettségi napján tudod majd először meghallgatni és megnézni. Május 7-én 9 órakor a második adás meghallgatásával lehet szolidarítani azokkal a diákokkal, akik épp a matematika érettségit írják. Ebben az adásban 2 borász lesz majd a vendégünk. Mai vendégeink Pataki Henriett és File Ágnes voltak. Pataki Henriett középiskolai matematika tanár. Baján született és ott érettségizett a 3. Béla gimnáziumban. Az eltén diplomázott 1993-ban matematika, technika, számítástechnika szakon. Fontos számára a család, amely mindig elsőbbséget élvez. Tanárrá a budapesti Vörösmarty Mihály gimnáziumban nőtte ki magát, ahol 23 évig tanított. Nagyon sokat köszönhet ennek az iskolának. Jó emberek barátságát, empátiát, bizalmat, önbizalmat, küzdeni tudást. Rengeteget tanult nem csak a kollégáktól, hanem a gyerekektől is. 8 éve tanít az ELTE Radnóti Miklós gyakorlóiskolában. A Radnótinak azért mondott igent, mert kellett az új kihívás, hogy vezetőtanárként kamatoztathassa a több mint 2 évtizedes tapasztalatát. File Ágnes középiskolai matematika és fizika szakos tanár. 2019-ben végzett az ELTE természettudományi karán. 6. éve tanít a budapesti Vörösmarty Mihály gimnáziumban. Az iskola légköre az első pillanattól magával ragadta. Ez is segítette abban, hogy szinte az első pillanattól otthonosan tudott mozogni a közegben. Matematikát és fizikát is tanít. Fizikát főleg a természettudományos profilú diákoknak emeltebb szinten, matematikát a többi osztálytípusban is. Így tanít médiásokat, drámásokat és élsportolókat is. Rengeteg csodálatos diákot ismert meg eddig is. Miattuk, na meg a kollégák miatt imádja a munkáját. 3. éve osztályfőnök. Rajong az osztályáért, akikért bármit megtenne. Váltószög. Kik az elképzelt nézőid, hallgatóid, és hogy mi a célja ennek a műsornak, és miért ez a címe? Váltószögek. Jó, de neked mit jelent ez? Nekem azt jelenti, hogy nagyon más nézőpontból megnézzük ugyanazt a problémát. Tehát, hogy van egy matek óra, annak van egy matek tanári nézőpontja, és van egy diák nézőpontja is. És a diák nézőpont az méretetlenül izgalmas szerintem. És hát nyilván ezért indult ez. Ugye mi az alapötlet? Az alapötlet az volt, hogy ültessünk le 2 embert beszélgetni a matematika oktatásról, a matematika tanulásról. Legyen ez vagy 2 tanár, vagy 2 azonos szakmában lévő valaki, aki azért úgy, ahogy ismert legalább az egyik, tehát hogy az egyik legyen ismertebb, és ugye arra szeretnék törekedni a hosszú távon, hogy az egyik egy rutinosabb valaki legyen, aki az adott szakmán már régóta ott van, ez igaz a tanárokra is, meg a nem tanárokra is. A másik pedig egy fiatalabb, vagy akár pályakezdő valaki, tehát hogy legyen egy ilyen életkorbeli különbség, egy ilyen
mentorált, és ha meg lehet oldani, akkor olyat is keressünk, ahol ismerik egymást a felek, és akár ténylegesen van egy mentor-mentoráltság kapcsolat mondjuk a tanároknál, tehát hogy akár egy tantestületből, egy iskolából hívni tanárokat beszélgetni. És hát az egésznek az a célja, hogy felhívjuk arra a figyelmet, hogy matematika tanítani, az a matematika tanárság, meg az egész matematika tanítás egy mennyire rohadt jó dolog igazából. Egyébként számít az, hogy matematika tanár? Vagy hogy tanárság? Hát a kettő nyilván összefügg. Nyilván alapvetően a tanárság megmutatása fontos, de azt gondolom, hogy fontos, hogy egy kicsit, ugye a matematika tanár meg a matematika óra az mindig az ilyen mumus. És hogy szerintem, ha meg tudjuk mutatni, hogy egy matek óra mennyire fasza tud lenni, akkor meg tudjuk mutatni azt is, hogy akkor egy irodalom meg egy töri óra is nagyon jó tud lenni. De fontos szerintem, hogy a matekra koncentráljunk, és megmutatni azt, hogy az egész matematika oktatás, meg a matek óra, az lehet egy bazi jó élmény, az lehet egy jó dolog, az lehet egy élvezetes dolog, bármennyire élhetetlenül hangzik. Nyilván az jól kell csinálni, jól kell tanítani, meg kell egy fogadó közönség a diákok részéről is, de hogy valójában tök jó lenne valahogy azt tanítani, és ebbe segíteni a kollégákat, hogy hogyan lehet úgy tanítani, hogy ez inkább egy fán legyen, egy örömforrás legyen a matematika óra, és ne az legyen, ami velem sokszor előfordul, hogy megtudják, hogy matek tanár vagyok, és az első reakciók azok a halálsápadt kikönyökkel a halál az arccal, hogy úristen, én mindig féltem matekon meg. Ezt nem túl voltam jó matekból, meg az egy szörnyű dolog, és akkor 2 mondat után, hogy vannak normális matek tanárok, tényleg, hát tényleg, a legtöbb matek tanár teljesen normális. Ugyanannyira nem normálisak, mint bármelyik másik szakmában, tehát hogy nincs nagy különbség. Elek Ányos, színész és játékmester, aki a játék felszabadító és a közösség összekovácsoló erejében hisz. A világ felfedezésére a játékos tanulást, tanulva játszást választotta. Vadidegen embereket is rá tud venni, hogy együtt felszabadultan jól érezzék magukat. Napi szinten foglalkozik gyerekekkel, kamaszokkal, felnőttekkel. Célja, hogy játszótársai közelebb kerüljenek magukhoz, a kreativitásukhoz, szabadságukhoz. A Veletkerek egyik kitalálója, vezetője. Feleségével a Múszínházban improvizációt, drámát tanítanak. Kisfia épp szabadon fedezi fel a világot. A 9 hónapos csemete a jelenben levés művészetét tanítja az édesapjának. Mottója: csináld, legfeljebb működik. Kosztra Gábor, a Váltószögek Podcast házigazdája. Nagymaroson élő 4 gyermekes családapa, matematika, történelem szakos középiskolai tanár. Fiatal kora óta tanárnak készült. Apai ágon édesapját kivéve 4 generációra visszatekintve tanárok voltak a felmenői. Szenvedélyesen szereti a matematikát és a történelmet egyaránt. Meggyőződése, hogy a leghatékonyabb eszköz a tanításban, ha egyenrangú partnernek kezeljük a diákokat, akikre mind éppen kifejlődő személyiségként tekintünk, és ebben a fejlődésben segítjük őket. Amatőr szinten színjátszott fiatal korában. Nagyon szeret szavalni, és érdekli az irodalom is. Talán ez is közrejátszott abban, hogy felesége egy magyar nyelv és irodalomszakos tanár lett. Nekem az lenyűgöző volt, hogy a Gáboron is meglepődöm, pedig néhány éve ismerem, hogy megyünk a Margit szigeten, és így, hát ez szereti a munkáját, és ez nagyon-nagyon inspiráló, hogy szeretem a munkám. De szerintem nem lehet máshogy csinálni. Tehát, hogy Hát, én ezt szoktam mondani a hallgatóknak is, hogy muszáj, hogy az süssön belőle, hogy ő ezt szereti. hát az biztos. Hogyha én nem szeretném azt, amit csinálok, akkor szerintem nem tudnám rávenni magam, hogy bemenjek. Tehát, hogy azért nem is tudom, hogy mondjam. Tehát, hogy az az, ami miatt bejárok az iskolába, hogy imádom ezt az egészet. Ott lenni a gyerekekkel, a kollégákkal. Ez az, ami szerintem a leginspirálóbb.